Derűs, jó estét kívánunk, mélyen tisztelt hölgyeim, mélyen tisztelt uraim, mélyen tisztelt vendégeink. Jó újra látni önöket, és jó lesz újra látni mindazokat, akik most vannak velünk először, és egészen bizonyos vagyok benne, hogy a ma este az alkalom lesz arra is, hogy a következő alkalommal, majd tavasszal is találkozzunk. Jó estét kívánunk, hiszen ismételten elérkezett az őszi irodalmi gála ideje. Szeretettel és tisztelettel köszöntünk mindenkit, Bényi Ildikó műsorvezető társam nevében is, e jeles alkalomból, és köszönöm szépen, hogy ma este is elfogadsz engem társként. Köszönöm szépen, jó estét kívánok, szeretettel köszöntöm én is a kedves közönséget, műsorvezető társam Takács Bence. Hogy jön. Külön köszöntjük kerek évfordulós alkotóinkat, akiknek jó egészséget, újabb szakmai sikereket és további termékeny éveket kívánunk. Jeles színművészeink közvetítésével az ő művészetükből kapunk most ízelítőt, és egyúttal természetesen emlékezünk is Baka Istvánra, Kormos Istvánra és Marsall Lászlóra is, azon nagyjainkra, akik már sajnos nem lehetnek közöttünk. Az ősz, a melankólia és a költészet mindig is kézenfogva jártak. Petőfi Sándor idő előtti nagy búcsúverse a szeptember végén nagyon jól példázza, hogy az őszi virágzáson átütő elmúlásnak a jelei mennyire letaglózzák a költőt és az olvasót egyaránt. De mi természetesen ma este azt szeretnénk, hogy a Derű legyen a főtársunk, ugyanúgy, mint ahogy napközben a csodálatos napsütésnek köszönhetően volt. Megpróbáljuk ide belopni ma estére. A magyar népi indítatású, szürrealista költészet kiemelkedő alakjai már klasszikus költőnk, Kormos István idén lenne kereken 100 esztendős. Életműve centrumát jelentő Szegény Jorik című kötetének 70 verse, 25 év termése, tehát természetesnek vehető, hogy a versek túlnyomó részt a lét összegzést szolgálják. Ebből kiindulva tette fel az 50 éves Nagy Lászlónak a kérdést. Mit üzensz azoknak, akik 100 vagy 500 év múlva ülnek szembe veled? A válasz, ha lesz még emberi arcuk, úgy csókoltatom őket. Higgyük, hogy a valódi költészet segíthet megtartani az emberi arcunk romolhatatlanságát. Most pedig hallgassuk meg a 100 éve született Kormos Istvánnak néhány versét. Hírling István, Magyarország érdemes és kiváló művésze, az MMA levelező tagja, és Serez Zoltán, Jászai Mari díjas színművész előadásában. Fogadják őket nagy szeretettel. Kellemes estét kívánunk! Szegény Jorik. Halálon túl kicsit, mondjuk 500 évvel, senki nem tudja rólam, hogy én valék, Jorik. Koponyám partra vetve, fűrésszel elfelezve, egy jó öreg sírásó pohárnak kinevez, széléről kortyint fecske. Hajha barátaim, akkor már ti se lesztek. Valaha magyarul éneklő nyelvemet árva ükunokáim a kutyának se mondják, mert nyelvem elrohad, szívem is elrohad, mivel aki élt, rohad egy miccenésre. Dunnyogtam nagymamámnak, tarló tűtengeré mezít lábát szaladtam, lábam csontdobverő lett, ujjam a betűkön motozgatott riadtan, silabizálva ó s új testamentumot. Térdeltettek sarokba, nagy vödröket cipeltem. Vállam, kulcsontja, orsó, térdemben stroncium. Sakkoztam veletek, röhögtem veletek, ha ültem veletek. Nem voltam veletek. Bátori utca 8, nyaktilom fabrikáltam, csak elértem gyalog atlanti partokat. Kormos családnevem, anyámtól örököltem, keresztelésben Istvánt, mint a ma vértanú, sok néven szólítottak, Pistika, Piska, Pista. Utóbbi főleg lónév volt, amíg lovak voltak. Sziszelle, Kormiő,
Végül csak Jorik voltam, azaz szegény Jorik. Lakunk Szipánban hull a hó. Se házam, székem, asztalom, Szurabájában vásált gyöngyöm, foszlott magasnyakú pulóver, fekszem könnyéken, puszta földön. De semmi vész, gyermekeim, sajnálnotok fölösleges. Világokat varázsolok, amikor akarom. Szemem húnyom, és belső faláról elém nyüzsög Nakong Szipán, orrom előtt datoja, kókusz, ceppelin forma marcipán. Ez az én úszószigetem. Forog gyöngyöző tengeren, halért, csigáért, osztrigáért, csak lenyúlok, s kiemelem. Poharamon jégharmata, hírlapot is röpítene, valami sosem volt madár, persze, ha kellene. Ide civilizáció lábát be nem teszi. Koralsövény a kerítésem, kutyám egy szelídített bálna, van jó orgona szappanom, zsebembe dugta nagymama. Szent István király ünnepén buborékait elfuvintom. Buborékaim szállanak, fényüket menny kékjébe issza, egy isten töpreng valahol, pitypang eső vagy hó legyen. Mondhatnám, legyen meteor. Lábam elé letocsanó. Azt gondolom, lehetne hó, és mire kimondom, hull a hó. Nakong Szipánban hull a hó. Csibéim, nem hülyéskedek. Datoyám, pálmám, kókuszon, zöld hópihék fehérlenek. Ülök a sárga homokon, homok püspök lilába csap, ujjai közt leskel a hold, kormos üvegen át a nap. Mivel igen magam vagyok, zólingeni acél eszem, méltón, komoly dolgokba vág, nem mi fenézek ostobán. Gyúrhatnám havam hókazallá, hóbiciklivé, hókakassá, lehetne hómázas, hószilke, hótrombita vagy hósüveg. Ha! Tudom már, mit csinálok. Hópelyheim, jó, ha fölálltok. Voltatok szappanbuborékok, legyetek valahai lányok. Első szerelmem Mézes Annus, amikor elköltöztetek, két napig küszöbünkön ültem, nem nyúltam lisztes gánicámhoz. Honnan jössz, fekete Irénke, megmosdatott gyerekeid a bácsinak köszönhetnének, jó napot, kezi csokolom. Gyerekem anyja, állj ide. Senkire nem hasonlítasz. Magát senki nem érje hozzád, mert agyvérzést kapok dühömben. Nem tudtam, mennyi vagy nekem. Bizonyítható hülye voltam. Fekvén kerék alá szaladjon, meg is döccent gerincemen. Rue de la Bécarton 63. Udvar aszfaltodat fényveri, négyszögű kút Cécile nevével, kiáltozásommal teli. Bajőserbúr kuglibabák, lábuk leüti az idő. Egy sorsra szánkázott velük. Erto flamand ville pieux. Hídon víz fölé könyököl Marie France törzsfőnök papával. Papír propellert gyárt kiki, szál par avion Osaka. Kék Duna, gyöngye, Budapest. Hányszor körül loholtalak. Ideig érve olvasásban, nem mondjátok, ez jó alak. Mert csak a szívem gyalogolt. Vert a kezem, dobogott lábam, kerestem nem találhatót, betűztem föl nem foghatót. Egyik, egérke foga közt halakat elrekeszteni, kottázni másik áit, éjit, pisze zsákolta hét napom. En-en mandula ízeit mentettem volna fogkefémre. Vackorral azonosított a mesebeli medvebocsal, ki tenger mélyből hangtalan szóval halántékomra csattant.
elhallgatta a mondhatót, kikotyogta a mondhatatlant. Három lépésre villogott egy aranysisakos fej, mindig megszámoltam az ujjait, 10 meg 10 volt Isten bizony. Hát, szappan buborék havam, kiszámolós játékom lettél, nakonkszipánom szigetem, vertem gyomorszájon magam. Poharamban a jég elolvadt, meleg, megmondom mi, a szóda. Aki nem ismer, még jöhet, jelentkezzen az idióta. De gyorsan, mert szemem nyitom, nincs ajtóm, pedig kulcsra zárom. Hajnali 3:30, csak elalszom, ha Isten is akarja, álmom.
Gratulálunk Önöknek ehhez a nagy önfegyelemhez, hogy végig ülve tudtak maradni. Ígérjük, sokszor lesz még ma este ilyen próbatétel, hiszen a ma esti gálaestünk zenei közreműködője, a Kossuth és Prima Primissima díjas muzsikás együttes tagjai pedig, Sipos Mihály az együttes alapítója, első hegedűse és egyik művészeti irányítója, az MMA rendes tagja. Porteleki László népzenész és énekes. Éri Péter, aki innen is hallja az Önök tapsát, etnográfus, népzenész, énekes, aki helyett Mester László népzenész van itt velünk. Nem utolsó sorban Hamar Dániel népzenész, szintén az együttes alapító tagja. Nagyon szépen köszönjük a muzsikás együttes előadásában az imént Kalota Szegély, Hajnali, Verbung és Szapora hangzott el. Az idén 80 esztendős Király László Kossuth-díjas költő akadémikus ma már az erdélyi magyar irodalom és kultúra Budapestről is jól látható tájékozódási pontja. Az egykori sóváradi tanító fia teremtő igénnyel és szilárd öntudattal érkezett a magyar irodalomba, hogy költőként és prózaíróként egyaránt hiteles műveket hozzon létre. Művészetét a lírai totalitás igény és az epikai teljességre törekvés jellemzi, és ennek jeleit láthatjuk ciklusos vers építkezésében és a történelmiség hangsúlyozottságában is. Király László verseit most Bálint Márta, Kossuth-díjas színművész, Rátóti Zoltán, Kossuth-díjas színművész, az MMA elnökségi tagja, valamint Hirling István színművész előadásában hallhatjuk. Fogadják őket is nagyon szeretettel. A hosszú úton. Miért választottad ezt a hosszú utat, Vándor? Nem választottam. Szembe jött velem. Tudod, hogy végtelen ez az út? Tudom. De nem türelmetlenkedem. Hallottad, micsoda vadak várnak rád? Hallottam. Széttépik, aki vétkes. Hogy tudsz ilyen nyugodtan menni mégis? Menni jó, és illik az örök léthez. Mindent meggondoltál, Vándor. A halált is? Azt is. Kell hozzá nyugalom és erő. Félelmetes vagy. Bocsáss meg a faggatásért. Nem tesz semmit. Jó utat szembejövő. Ismeretlen katonák. A ragyogó berek, pagony, Árkádia, hogy sétál a zokogó barna kislány. Kötőjében örömbánat és mindenféle jó. Előtte tündöklő, ismeretlen folyó, halakkal, dús, rákokkal csobogó, és bámulják az ismeretlen katonák, bakancsos, ismeretlen rút bakák, ahogy lépdel épp itt az utcán. És így szól hozzá a kapitány: hová mész te, barna kislány? Ezt kérdezi egy ismeretlen százados, kinek csizmáját most rágja cafattá egy Cókmók nevű sündisznó a magtár előtt, csalit, virány, bűvölgő dél előtt. Míg Annus mama almás tésztát süt, és felszolgálja ebben a szobában, hol léhütök, s csevegek, mint mindenütt. Így kérte az ismeretlen német kapitány. Ám de bonyolult az ismeretlen világ, már is jönnek az ismeretlen orosz katonák, fajják a süteményt. Mátuska, Mátuska! Meghatódik, és könnyezve hallgat a puska.
és a 116 éves barna kislány menne a regiment után. Ne kérdezze tőle a kapitány, se most, se holnap, hétfőn, se kedden. Istenem, te borostás, vodkás, ismeretlen, ki a ház előtt és a réten folyton elhalad, és csak az ismert szüzesség marad. Vagy ez sem. Oda át. Motto. Néha egy képes lap többet jelent. Nagy Gáspár. Egyedül, végül, az évszázados házban nem hal meg többé senki, azt reméltem. S ha nem is él, alma gömbölyög a kertben, nem surran el mindörökre semmilyen szerelmem. És most nincs mit álmodnom reggelente titokzatos, hűséges elefántjaimról, kik átmentek aszályos évszakaimon, Tigrisen, Párducon. Távolodik, látom, kitömött medvének képzelhetem magam ronda új évezred üvegszemű kirakataiban. Nem leszek lovag, de még hétvezér sem. Rémülök néha. Voltam, de nem éltem. Mintha szunnyadnék gyanús repülőgépen, mondjuk egy Moszkva s Jereván között, őszvégi Varsó s Budapest között, valami elhúzódó alvós vendégségben láttam költőket csúszni asztal alatt, melyekről lehult vagy sem fölös falat, tintás tenyérrel kétségbe esetten keresgélve a dalt, mely végleg elveszett a szemen szedett költeményeket, vagy csak zuhanva vonzó jégszakadékba. Jobb sorsra szánt, eltévedt szarvasbogarak. Ebben az Istentől láttamozott kertben ezerszer hihettem, mindent elvesztettem. De ezer egyszer. Ott van. Megjött. Üdvözöltek valaki titkosat, a boldog üdvözültek. Nyugodj meg, üzenem, férfi jár a fák közt, megtartó, vadakat terelő. Szikla odúkban himnuszt énekelő. Nagy Koppány Zsolt, József Attila díjas prózaíró, szerkesztő és tanár. A Magyar Művészeti Akadémia levelező tagja, számos szakmai elismerés és díj méltó birtokosa. A napokban ünnepelte a 45. születésnapját. Prózájának stílusjegyei a sziporkázó humor, a játékosság és a szofisztikált nyelvezet. Olvasása közben. Kacagunk, kacagunk, majd hirtelen gyomorszájon rúgnak a váratlan fordulatok, a csattanók, mondja róla a nemzedék és pályatársa Orbán János Dénes, aki a kortárs magyar próza egyik legjelesebb és legfurmányosabb alkotójaként tartja számon őt. Nagy Koppány Zsolt író, szerkesztő itt van körünkben, úgyhogy Isten éltesse, sokáig szeretnénk köszönteni. Most pedig hallgassuk meg Nagy Koppány Zsolt egyik elbeszélését Barta Ágnes junior primadíjas színművész előadásában. Nagyapám tudott repülni. Legalábbis ezt mondták róla azok, akik hallották őt ezt mondani magáról.
Nem akarok hőst kreálni belőle itt, hogy esetleg magamra vonatkoztassam némely képességét, melyeket remélném örököltem. Különben is. Verte a családját, ivott, káromkodott. Azért merem mégis leírni, hogy repült, mert nevén nevezte a dolgokat. Ami a szívén, az a száján, ahogy a népi bölcsesség mondja. Igaz, ha azt mondja, lajtorja, arra gondol, hogy létra. Ennyi jutott neki az ideák tanából. Szóval tényleg repült. Nem használt metaforákat. Az istenit volt neki. Egyszer meghívta a püspököt a faluba, és csoda történt. Állítják, azt mondta magáról, hogy aznap nem tudott repülni. A faluban megszokták ezt. Lassan köztudomásúvá vált. Az emberek már maguktól is elmondták, Lukács repült az éjjel. Senki sem látta ugyan repülni őt. Az öregek azt mesélik, hogy régebben annál gyakrabban látták inni a Korcsma nevű helyiségben. Szeszes italok, korlátlan kimérése. Ez is ott állt a cégéren. Hát vagy a mezőn, ahol a kocsmára való pénzt kaszált össze a napszámban. Mégis elhitték neki, hogy repült, mert úgy tudta mondani. A hangsúlyban lehetett valami, leírni képtelenség. Senki sem merte a szemébe mondani, hogy hazudik. Indulatos, nehéz ember volt. Kostök zacskóban tartotta a dohányt, kifúrt bikaszarban mindig volt nála vagy 2 deci szilvapálinka, nyilván vészhelyzet esetére, és kést hordott a csizmaszárában. Nem bicskát, bicskot, hanem kést. Ha bál volt, folyt a vér. A megszúrt legényeket, s mellettük teknőben a kiontott belet a többi legény vitte az orvosi rendelőbe, melyek kivételes éjszakákon hajnalig nyitva tartott. Aki túlélte, még ránézni sem merészel többet. Az ő dohánya volt a legkarcosabb. A pálinkát erjesztett cukros léből főzte, s a kése egy szike precizitásával működött, amolyan negatív hályok kovács volt ő a faluban. Szóval nem mondta neki senki, hogy hazudik, pedig tehették volna. Mikor mondogatni kezdte, hogy már évek óta tud repülni, 60 éves volt. 2 tört cigarettát szívott, mája kidudorodott a hasfalából, s a kést jószerivel csak almahámozásra használta. Mégsem nevették ki. Jó az emlékezője a falusi embereknek. Csendben voltak, ittak. Indulj az a Lukács, morogni fog az asszony. Majd repülök. Hát ilyen szarpoénok nem hangzottak el. Komolyabb ivás volt ez annál. Bólogatós ivás. Mint tudtak valamit? Ökröt felemelni. Hegyet lépni, parazsat enni. Aki meg nem tudott semmit, az tudta, hogy nagyapám tud repülni. Egyedül városra szakadt fiai nem hitték el, ha meglátogattuk. Babonaság, mondták nevetve. És ilyenkor nagyapám szeme vörösre gyűlt, és egész éjjel a ház körül repkedett. Én meg rettegve bújtam a paplan alá, mert huhogott is közben. S a gerendákból álló mennyezetről finom fűrészpor szitált az arcomra. Sosem mertem megnézni, hogy tényleg repül-e, de valami mindegyre eltakarta a holdat, s bár nem messze magamtól horkolni hallottam, tudtam, hogy a kéményt körözi. De másnap újra világosság volt, és ő vágta a fát. A tűzfagyújtás apró forgácsot. 2 tört cigarettát szívott, dörmögve tapogatta a májatáját, s nekem almát hámozott. Sosem szólt hozzám.
Mindig csak másnap a faluban hallottam. Lukács repült az éjjel. Nem ijedtem, mondták ezt az emberek, de nem is könnyű szívvel. És nem is nekem mondták, hanem egymásnak, a kerítésen át suttogva, körül-körül nézve. A férfiak mindig a késelő Lukástól féltek, nem a repkedőtől. Sokan viselték hasukon a lepkeöltés nyomát, s asszonyaik esténként a heget símogatva merengtek régmúlt idők Lukácsán, ki hajdanában mindegyiküket meghódította és megkapta. És ők is tudták, hogy repült az éjjel, ám a férfiakkal szemben ők ezt izgalmasnak találták, s kuncogva mesélték egymásnak. Ez fájt a férjeknek, gondolom. Ne repkedjen Lukács a házai körül, ne késztesse kövér és csúnya asszonyaikat tisztátalan álmokra, mozdulatokra. Reggel begyújtani, fejni, dolgozni kell. Mégsem mertek tenni ellene. A hivatal sem packázott vele. Babonás, alszegi emberek ültek ott, akik még hajdanában napszámos bajtásként félték a diadalmas Lukácsot. Aki szegény maradt, nem állt közéjük, és egyedül is elbánt volna valamennyiükkel, ha úgy jön ki a lépés. De szó sem volt ilyesmiről. A falu igen belterjes módon működött. Lejött a parancs a központból, többnyire postán, s minden egyéb az önszerveződésre volt bízva. Ment minden, mint a karikacsapás. Közös lett a cséplőgép és a határ. Tintás ujjú a béres legény. Lukácstól nem volt mit rekvirálni, mert így nevezték a környéken, amit csináltak. Ezért hívták őt is, de nem ment. Pedig neki sokkal könnyebben adták volna. Féltek tőle, s tiszteletet parancsoló fellépése sok méter kötelet mentett volna meg, sok gyermek nem maradt volna állván, ha ő azt mondja, ezt most elvisszük, Elek, de hidd el, hogy visszakapod majd, ha élünk. Mégsem ment. Nem tudom miért. Nem a nagy lélek tette. Nem is a tunyaság. Ebben a faluban ez a két dolog ismeretlen volt. Nagy lélek, nagy gondolat nem született, mert megfojtotta a savanyú szőlőből préselt lőré és a pálinka. Tunyaságot pedig sem a gazdák, sem utódaik nem engedtek sem maguknak, sem egymásnak. Csak valami emberség tehette. S nagyot nőtt a falusiak szemében. Neki és három bajtársának elhitték a repülést, a parázsevést, mindent. Ki vagy te, Lukács? Kérdezte egyszer könnyes szemmel nyögve az egyik megkésett, mikor még mindketten fiatalok voltak. Vagyok, aki vagyok, szólott ő, és újra szúrt. Valóban, a kegyetlen és irgalmas Isten volt ő, öntörvényű és messzire látó, mondta a tiszteletes a temetés után, mikor bezárta a templomot. Másnap vízzel árasztották el a falut, és egyetlen élő teremtmény sem maradt a környéken. Azt mondják, akik később arra merészkedtek, hogy lélek repült el a vizek felett. S néhol megállt, lebegett. Baka István, aki sok egyéb elismerése mellett József Attila és Mészöly Miklós díjas költő, az Ezredvég egyik legnagyobb hatású lírikusa, idén lenne 75 éves. Mindannyiunk fájdalma és vesztesége, hogy 1995-ben, mindössze 47 évesen itt hagyott bennünket. Műfordítóként, prózaíróként is jelentős alkotó volt, de legkiemelkedőbb műfaja bizonyosan a líra. Tragikum és irónia, pátosz és groteszk ötvözése jellemzi egyéni költői hangját.
plebejus vagyok, határozta meg önmagát. Nem vagyok sem népi, sem urbánus. Nekem szellemi hagyományokat kellett keresnem könyvekből. Tehát ami nekem hagyomány, az szinte mind könyv. Számunkra pedig már ő a hagyomány, művei bennünket erősítenek. De mielőtt folytatnánk műsorunkat, tisztelettel köszöntjük körünkben Baka István özvegyét, Baka Tündét, és tisztelettel kérem, hogy fáradjon a színpad előterébe, és fogadja köszöntésünket, valamint virágcsokrunkat. Most pedig, kedves közönség, Rátóti Zoltán és Serez Zoltán előadásában hallunk egy összeállítást Baka István verseiből, majd irodalmi gálánk első részének befejezéseképpen ismét a Muzsikás együttes játszik békási táncokat. Csak a szavak. Csak a szavak. Már nem maradt más. Csak a szavak. Csak a szavak. A tó szavában úszom én, hol a hínár mondata tapad testemre, és a mélybe húzna, de hát az is csak szó, a mély. Nevezd meg, és a név, a szó, majd kiszabadulva partot ér. Csak a szavak, már nem maradt más. Nem táplál a kenyér s a bor, lélek vagyok, ki testkoloncát hurcolva, folyton megbotol a semmi és a lét közötti küszöbben. Bár ez a küszöb szó maga is csak, és riadtan tévelgek a szavak között. Jó volna lenni még talán, de mit is tegyek, ha nem lehet? A szótáradba írj be, és néha lapozz föl engem, és leszek. To be or not to be. Jó volna, hogyha volna valaki, Isten vagy asszony, akiben hihetnék. Vagy legalább, ha volna valami, de rajtam kívül nincsen semmi sem. És én is csak addig vagyok, míg e vers megírja azt, aki e verset írja. E vers tehát nem létemmel pöröl. Kedvéért úgy kell tennem, mintha volnék. Nem könnyű persze. Ám az Isten is úgy tett soká kedvünkért, mintha volna. Még be nem zártak mindenféle ólba. Ugyan kérthetnéd, hogy miféle ólba, s ki kicsodát, ha nincs se ól, se mi. Jó volna, hogyha volna valaki. És van is tán, mert ha a van, kételyünknek tárgya lehet, a nincs, miért ne lenne? Csak hát ez engem csöppet sem vigasztal. Tél alsó Sztregován. Ég kandallómban a fenyőhasáb. Fény árnyait, mint ingecskéjét Erzsi, felizgatott ujjai közül kiejti, és megvillantja öleparazsát. Elfordulok, e kísértésnek vége. S hogy visszanézek újra, már sisak rostelyon át koromszemű lovag les rám, s szívemre céloz dárda fénye.
jeges fehér bolygók, s hülő veres nap hevernek a biliárd asztalon. Elindítja-e még egy akarat vad lökése őket új pályájukon? Vagy nem mozdulnak már többé soha? Alszik a télben alsó Sztregova. Itt bent a tompa téglából rakott boltív, a menny silány paródiája alatt havas mezők, papírlapok fagyán ropog a tollam, és a tájra krikszkrakszol róka üzte nyúlnyomot, vers sorokat. Még menekül az eszme. És a végül felbukik, prédául esve, fröcskölnek, mint a vér a mondatok. Ki tudja, rézsút fényű virradat, vagy giotin zuhan sovány nyakamra. Fűrészpor issza be szavaimat. Nyúl már ki, rókaszánk külött fogakkal szaggattatom. Futnék, de nincs hova. Alszik a télben alsó Sztregova. Hamvad, leroskad a fenyőhasáb. Rám pillant szemrehányón, és kiég. Marad a langyos dunna szürkeség, elfojtja Fráter Erzsi sóhaját. Saktábla padlón asztal és a székek, bevégezetlen játszma figurái. Ma már az Úr és Lucifer se játszik. Feldöntöttek világosat, sötétet. És akár a sakban bástyáim között toporgok én, király, megütközött helyettem, és elhullott a királynő. Már csak az űr és eszkimó homályő, napok, csontbolygók gördülnek tova, és alszik, alszik alsó Sztregova. Pygmalion Tündének. Lépj ki a kőből! Fogynak napjaim. Már nem tudok nagyon sokáig várni. Légy a gyönyör, de légy akár a kín, légy Galatea, bárki és akármi. Hány csigamászt a hajnal nyers szaga, hány bódító már fonnyat nyári rózsa, hány vadszüre cefréje mustja a parfümöd, s hány tél zúzmarája hója. És mindegy már, hogy én faragtalak, vagy engem formázott fehér kezed, te kőből, én agyagból hús leszek, s leszel. Csak kölcsön kaptuk-e világot, nem lényeges hát, én álmodtalak, vagy egykor engem álmodott meg álmod, mely teremtett akkor téged is. Szerelmem húsa és márványa is te vagy, kiért agyakként omlanék, lennék korok szemét dombján cserép. Lerágott csont, mit Krónosz eldobott, szilaj faun csalódott fallosza, mely nimfa ölbe nem jutott soha. Te mégis olykor megvigasztalod. És oly mindegy lenne, hogy ki kit teremtett. Legszívesebben rád hagynám, te voltál. Ki volt előbb? Az áldozó? Az oltár? Kit érdekel? Fogad lángjai tüzemnek. Hidd el, szívem kevéssel is beéri, és nincs vágya más, csak égni, égni, égni.